egy kis gombhelyében történt az az eset, ahol havasak a hegyek és lelkiúsak a lantárba. Arra bújik meg az apró kifalba, az apró kiklapján. Kifalván túltör az égnek szipászik a horma, kobakelynek hívják, pedig inkább sövegforma. Bármelyik ki megmondaná, ha kérdezni, kifalvához fogható, nincs karácsony felé. Úgy kellett egy felnőtt a nőből, a csúcsoknál, önönlátó fogunk. Ki nem állt a nőkkel? Nem bizony. Lex, hozzá a fegyen. Úgy látszik, szeretnének egy kis, ne dobadni meg viccel, talán rám fél egy kis. Társaság kéne. Te nem ismerjük már egy félszer.
világ pokolba rendesül. Köszönöm, hogy megmentett. Szegény Kiszkindi fejében meg annyi kérdés szakadott. Ha a Grinch olyan rossz, miért mentett meg engem? Lehet, hogy nem is rossz. Lehet, lehetetlen. Szintinek válasz kell, lehetőleg hamar. Apu régi blablafonja, ilyenkor hatalmas nincs. Azt hallottam magad, hogy ne sírni a Grinchről. Bizonyám, foglak helyet. Hideg éjjel, az égből szállok a tudomra. Bölcső elnyék voltam magam, mint óriás bóvita. Karácsony este volt, és különös ruhának érkezem. Éppen a szokásos mindenki összejöltel volt nálam, és reggelben kirésztel cipolyogtam, szegény kis felel. Csodálatos kis akármi volt, és még úgy neveltem, hogy minden más kigyereket, hogy nagyon szeresse a karácsonyt. Csupolták szegény kis párát. Amikor karácsony napján hazajött, akkor először hullált rajta a karácsony szelleme. Borzalmas nap volt, amikor olyan kegyetlenek voltak hozzá, és nekem a szívem szabad megérte. Aznap délután elszökött, és felmászott a kovakra. Nem láttuk többé. Akkor láttuk utoljára. Legesen utoljára. Hát, köszönöm. Viszontlátásra. Látászunk. Akár kicipőjük, akár kiszív, magyarázta titkait. A Grinch ott átment a szírtános, szólt a szörnyű szikkait. Hondra kurca megyen ezelőtt, utána, várom csak én, utána tegyen is, utána, nyírj el! Hallom ezt. Szerelek, Lóriás. Holnap már jönnek hívja a sárgyat. Hadd átjön, jaj. Sárgyat, hozzá tovább. Hát, nem működik. Szúró szél szakadta a felhőket az égen. Csak egy kibotlás kell, hogy visszacsúszson a jégen. De a csöpség nem fél, tapottat sem tárni. Vakmerően léped a Grinch barlangjáig. Grinch úr! Ahó! Elnézést! Grinch úr! Szia, Grinch lehet! Hogy belézze az belépni Grinch barlangjába? Minőbb imadság! Kedves Grinch úr, Stindinú vagyok! Stindinám, el kell. Már is félsz. Menekülj a megtöbb. Örülj vagyok? Nem félek. Majd gyerekek. És neked belé vagyok a sok tévétől. Mit akarsz? Hát, kedves Grinch úr, szeretném, ha ő lenne a karácsonyi bókamajszter. Mit csak? De Grinch úr, el kell fogadni a díjat. Nem mondtad, hogy szégyes vagy, és megtetted? Igen. Akkor van vesz. Ez város felvesztes lesz. Van olyan vesztes, aki emiatt üzentől? Hát, a polgármester úr nem örül lesz. Szegényke, ne sajnálom. Akkor eljön. Megállj, de most megzavarsz. Mert van valami információ benne meg hív. Akkor nem megyek. Átadjuk a díjat a karácsonyi bókamajszternak, aki nem más, mint a Grinch. Na hát, nincs itt. Ki látta előre? Ez esetben a második helyzetté a díj. Akinek a karácsony nem csak egy nap, hanem az egész élete. Akinek kétszer vették ki a manduláját, köszöni nektek. Köszönöm a gyereségüntetéseket. Most pedig kérdezem a díjat. Csiga vélem. Nyugodj, kedves Grinch úr, megkapja a díjat. De előbb egy kis családi találkozó. Ő ruházott, ő etetett, íme a kinyit. Milyen szépen? Te meg mindig élsz. Önnek kérem a díjat. Előbb még átadjuk az ajándékot. Egy szép karácsonyborotva.
Ajándék. És tudjátok, mi lesz az ajándékokkal? Nálam köd neki a helyet és a kapcsiság. A kapcsiság nincs vége. Én átöttél meg, hova fütöttél meg, húzni alatt kérek, hogy két olajtás után megugyam, és ennyi legyen belőle. Nem akarok kegyezkedni, de ez az egész karácsonyi ünnepkör készül. Röpelj, teremtsz! Na, ez jó lesz. Remélem, jövő is megint. Igen, a Grinch tudta jól, hogy a kilúrkók holnap korán kelnek, a fához futnak és kicsomagolnak. Aztán az aprók és nagyok leülnek és falnak, és falnak, és falnak. Egyre csak azon füstölgött, mit hoz még ez az ünnep? És a Grinch végül úgy döntött, ekkor a csúnya fejében egy csúnya dolog ötlött. Megfogant a babakjába egy csodás csúnya ötlet. A Grinch hozzálátott, volt télakósakó és egy kikabátot. És kacagott és kuncogott, hogy mennyi az eszem. Az öreg Grinch furfangjából vajon mire kutya? Lássuk is ül ki ebből. Sötét minden ablak, a hó halkan szipál. A kék szemre szemére az álomra ég leszáll. Mikor a Grinch az első kis furfangnál megállt, felmászott a tetőre, a mancsával üresen. Bár a kémény kis részű, de túl nagy baj nincsen. A Mikulásnak ment, nem fog ki a Grinch-el a csor. Majd kidugta a fejét a kályhából a nyakig, ahol minden sorban lógtak a harisnyák. A jégszekrényhez azon, kicsit sem volt henye. Kezdte a pudinggal, majd jött a pecsenye. És kirámolt mindent egy szempillantás alatt, a sok finomságból egy borzsa sem maradt. A kémény bedugta mindent a kis hamis, és most mondta a Grinch, meg is célozta a pandallót, mikor hátra mögül vékony hangot hallott. A Grinch jól megrettentette a kislánytól, akit szomja keltett ki a puha ágyból. Mit csinálsz itt a fákkal? Kérdezte a hang. Csak hogy a Grinch ravasz, körülbelül font egy dalat. Jött is a hazugság egy pillanat alatt. Az árnyékolás így szólt. A fágyokon kiadott egy iszkot. El kell vinnem a műhelyemből megjavítani, és visszahozatos legyen. Megsimogatta, és adott meg tenni valót. Nézte, hogy Cindy felment a viságba, majd a kéményen át a fenyőt kivágta. Még a tűzfát is vitte az evatta, a falakon is csak a szögetet hagyta. Az az egy kis morzsa, ami maradt utána, még egy egernek is túl kicsike falat. Ahol csak felbukkant az a zöld kajánkép, onnan hamar eltűnt, minden szép ajánlék. Indulás a csúcsra, a kobak tetejére, hogy a zsákmányt onnan taszítsa a mélyben. Már csináltam, és tudom, hogy csináltam. Olyan, amikor szeretnek ki, elnézni őket a bárát. Egyszer csak hallja, hogy egy dal szállató fölött. Elejtte halkan, de egyre erősödött. És nem volt szóval egy cseppet sem. Sőt, így kívánt. Nem is kicsit, nem állt. Mindkinek hallja volt, és melyen két bűn boldogan énekelt ajándékot. A Grinch mégsem tudta ellopni az ajándékot. Tölthetem én magam, légy is eljött. Ez egy egyes lente. Fenyőt a száj se, se fejlődik, se játék, mégis itt van, pedig sem van egy ajándék. Csak törte a fejét, tavadt az alkova, s végül előbukkan egy furcsa gondolat. Mert már ünnepet nem is lehet boltban, hanem az inkább benned, ott legbelül van, segíts, érzem. Nem, az ajándék, lehessen. És érted? Mi van vele? De vissza kell vinni. Megcsináltam, visszatoztam. Most vissza kell vinni a kétségbe. Úgy is terültek beszélni. De ne, sziasztok! Megcsináltam, visszatoztam. De Grinch úr, mit csinálsz? Elkezdtem érezni.
nincs, úr, ez az öné. Köszönöm. Boldog karácsony mindenkinek! Boldog karácsony! Thank you.